Hello, sziasztok! Újra Darkdye vagyok. Most egy újabb vöröskős bemutatóval. Most a lifttel fogunk foglalkozni, mert is mutatom. Ez itt azért kell, hogy ne lökjön ki. Sirius is bemutatta, csak én egy pár cuccot hozzáraktam. Azért például mindenféleért, meg meglátjátok, miért. Úgy kell kezdeni, csináljunk még egyet, hogy kell. Rakunk egy ragacsos dugattyút, és felfele néző sima dugattyút. Ide rakunk így. Még egyszer megcsináljuk ugyanezt, egy emelette feljebb, és a másik oldalt. Még egyszer megcsináljuk, megint úgy, ahogy eddig. Így. És azért, hogy ugyanúgy nézzen ki a végén, ki fog tolni majd még egy dugattyút, de ezt már nem fogjuk felemelteni. Mert ha ezt itt kitolja, ez így feltolódik, akkor egy szinten lesznek, és milyen szép lesz a végeredmény. Az alsó dugattyúhoz csak egy sima kell, meg egy ilyen. Mindegyikhez egy vöröskős jelismétlőt teszünk, amit majd ide viszünk, azt mindenképp így. És ha felkapcsoljuk, ugye ez fel... Na, ebben az a vagány, hogy először kössük be ezt itt, ezzel. Így. Ide ezért kell tenni, hogy ne akadjon össze a két redstone-os. Ezt így az egyikről másikra fogjuk bekötni. Így. Jó. Gondolom. Ezt ide kell tenni csak azért, mert én így szeretném. Mindegyikhez plusz késleltetést kell adni. Ez azért nem jó itt, mert ide, mivel nincs plusz késleltetés, ezért most én így csinálom. Duplával kell, mert különben összeakad az egész. Na. Egy 4 más. Közben megfejtettem, mennyi egy delay, 1 másodperc egy delay. Úgyhogy a maximum beállítás egy ilyen, ez ilyennél a 4 másodperces delay. Egyiket se tolja ki. Egy kicsit megvágtam a videót, hát ha látszik. Egy kicsit megakadtam, de aztán megnéztem, ezt ide kell rakni ahhoz, hogy szép legyen. A felsőt nem is fogjuk használni, úgyhogy ezt ki lehet ütni. Így. És így működik. De ahhoz, hogyha normálisan odaállunk, akkor ki fog lökni. Ezért kell csinálni ide egy ilyet. Jó? Még, akkor mégsem. Idáig, ameddig lehet, ezt itt hagyjuk békén. Maximum így. Keressünk ajtót. Így, és tegyük ide. Utána fogjuk meg bármilyen fél blokkot, és rakjuk körbe ezt. Épp, hogy ide nem szabad. Így. Azt hagyjuk szabadon, ahol jönnie kell a egész mindennek. Majd ezt a redstone-t valahogy elbújtatjátok, bárhogyan nem baj. Ide is kell ilyet tenni. Ezért be tudjunk menni. Bementük, rosszul tettem az ajtókat, befele kell nézni, hogy ne tudjanak kilökni, csak amikor már felértünk. És meghúzzuk a kart, akkor szépen magunk alá. És ezt akarjuk, hogy lemenjünk, újra meghúzzuk a kart, és újra lemegyünk. Na ennyi is lenne a lift logikája.
ha beragadunk, akkor csak egy ugrást kell csinálni. Mint láttátok, először itt az alsót kell ellátni, és semmilyen késletetést nem kell adni. Innen látjuk el a jelet, mert amikor ez jelet ad, ez is fellő, és ez így meg is van oldva. De ez a rendszer csak egy emeletes megoldásra jó. Elég könnyű megcsinálni, viszont csak egy emeletes megoldás, mondom. Itt már kell adni egy 4 másodperces delay-t. Itt is kell adni, hogy azért késleltessük, itt is. És akkor felérünk, akkor így is jó. És akkor így már kicsit meg is rövidítettük. Csak igen, még a lekapcsolás is jó. Egyébként ezeket a pisztonokat el lehet rejteni könnyen. Úgyhogy szerintem a mai videónk ennyivel bezárul. Még egy liftezéssel. Fontos, hogy bezárjuk a liftajtót. Na, és már fent is vagyunk. Na hát akkor, mint látjátok, az előző típus, amit építettem, egy kicsit nagyobb kiterjedésű volt, mint ez. Szerintem ez jobban sikerült. Na, de azért, sziasztok! Következő videómban is szerintem fröskövezni fogok, de lehet, hogy Counter-Strike-ozni majd elválik. Lehet, hogy még ma is felteszek videókat, de nem biztos. Addig is, sziasztok!